Sziasztok! Most meg fogom mutatni nektek ezt az ingyenes kézipodgyász méretű bőröndöt, aminek a mérete 20x30x40 cm, hogyha kiveszitek a kereket. Kerékkel együtt 45 cm magas, de most meg fogom mutatni, hogy lehet pillanatok alatt kivenni és betenni ezeket a kerekeket. Általában úgy küldjük a csomagot, hogy a kerekek nincsenek benne, és szoktatok minket hívni, hogy nem tudjátok betenni. Most megmutatom, itt oldalt van egy kis gomb, amit be kell nyomni, benyomva tartani, és úgy betenni a kereket oda a helyére ütközésig. Nagyon egyszerű, pikpak megvan az egész, ez a repülőtéren is ugyanilyen könnyen megvalósítható. A bőrönd mérete a kerekekkel együtt 40 cm, kerekek nélkül 20x30x40 cm, szóval ingyenesen felvihető a legtöbb fapados légitársaság fedélzetére. Ezt a méretű bőröndöt több színben is megvásárolhatjátok a webshopban. A bordón kívül van még sötétkék, fekete, szürke, barna és lila is. Ingyenes szállítással küldjük, szóval nagyon-nagyon baráti áron lehet rendelni tőlünk. Megtaláljátok a plazabox.hu weboldalunkon a kabin bőröndök között. Sziasztok!